Üdvözlök mindenkit, itt Zeki, és ma a srácok Star Wars Outlaws-zal fogunk foglalkozni, hiszen a játék a mostani időszakban hatalmas sport kavart, és közel megjelenése, ha jól tudom, augusztus 30-án fog debütálni a csodálatos játék, de aki megvette a Gold vagy a Ultimate Edition-t, azok 3 nappal hamarabb tudnak majd játszani, és akkor derül ki, akkor ugrik majom a vízbe, hogy mi a helyzet, de jó, tudjuk, hogy mi fog történni. Na de, írtam össze pár pontot a játékkal kapcsolatban, amiről szeretnék itt témázgatni, de mielőtt hozzákezdenék, fiúk, lányok, dobjatok el lájkot és a kommentet a videóra, toljátok meg az algoritmust, és nagyon szépen megköszönöm előre is. Jön a következő, az pedig a marketing lesz. Ugye, a Ubisoft azt mondta saját bevallásuk szerint, hogy a Star Wars Outlaws-nak csináltak a legnagyobb marketing kampányt, amit valaha csináltak Ubisoft játéknak. És ez eléggé keménynek hangzik, hiszen én nem láttam semmit, ami így szembe jött volna velem, hogy gyere bro, vedd meg a Star Wars Outlaws-t, itt van a játék, tessa, hallod? Ekkor jön ki, meg akkor jön ki a játék, nagyon jó lesz a játékunk. Én nem láttam semmilyen marketing dolgot a játékkal kapcsolatban, legtöbbnyire amit hallottam, hogy szidják a játékot. Nézzük is meg, hova ment valójában a pénz a marketingre. Ez az Ubisofték úgy döntöttek, hogy a marketing pénzt azt a youtuberekre költik el, youtuberekre, influencerekre és újságírókra. Azaz volt egy esemény Angliában, ahova kirepítettek influencereket, youtubereket és újságírókat, fizették a repülésüket oda-vissza, a ottani alvásukat, ugye a szállásukat fizették 3 napra, és meg Disneylandbe is elvitték őket. Na de, én megnéztem annak a srácnak a videóját, aki kirobbantotta ezt a vitát, maga az mongol is reagált erre a tényekre. Volt egy másik külföldi ilyen outlet, ami írt erről, hogy ugye le lettek fizetve a újságírók és influencerek, hogy szépet mondjanak a Outlaws-ról, de ez sokkal mélyebb, mint gondolnátok. Ugye én rákerestem erre a videóra, ez egy német youtuber, akinek az a neve, hogy Cyberpunk 20XX, és megnéztem a videóját. Meinungen zu Star Wars Outlaws gekauft. Zekitek, birtokban van a német nyelvtudással. Tudok németül is. 4 csodás nyelvet beszélek. Egy olyan autistától, mint tőlem, ez nagy teljesítmény. Na de, megnéztem ezt a videóját, és ugye ebből beszél arról, hogy kirepítettek egy youtubereket, és mutatta a bizonyítékot, mint például első videóban mutatta a csajt, hogy vitték őket hajótúrára is, ilyen Kreuzfahrt. Nem, az a baj, németül néztem meg a videóját is, néhány dolgot elfelejtek magyarul, ez néha megesik nálam, ha több nyelvet beszélsz. Ugye hajó kirándulásra, hajó utazásra vitték el őket, ahol megnéztek delfineket, meg ilyenek. Aztán volt egy másik csávó, akit ugye Disneyland, meg hasonló, mindenkinél fönn voltak a képek Twitteren, és köszönték Ubisoftnak, hogy elvitték őket, hálásak Ubisoftnak. Tudjátok, ment az a faszopás Ubisoft fele, hogy köszi, hogy fizettétek a XY-unkat, köszi, hogy kiutaztatok minket, bla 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 bla. Na és, itt jönnek a tények. Jött egy másik videó a kedvenc cyberpunkos srácunknak, ilyen update videó a megvásárolt véleményekre. Hogy alle machen es, ugye mindenki csinálja, neue Infos über the Star Wars Outlaws Preview Event, ugye amire kivitték a content creatoröket. És itten a srác az előző videójában megemlítette egy másik német videóst, akit használt ilyen tananyagnak, ugye hogy őt is kirepítették, és ő is csinált eseményről videót, hogy mennyire hálás a Ubisoftnak. Ennek a srácnak az volt a neve, hogy mindjárt keresem, Kartoffelkönig, azt hiszem. Várjatok, meg kell találnom azt a kommentet, amit írt a srác videója alá, amit elmentettem, csak szar vagyok megtalálni. Igen, Kartoffelkönig. Magyarra fordítva Krumpli király. Tök kreatív név, mint az Eki Föpöse. Na és Krumpli királyunk ugye egy nagyobb ilyen 100-200 ezeres youtuber, tartalomgyártó, és ugye őt is kigyarapítették, és akkor ment a Ubisoft főszokása, hogy szokott lenni, és a Krumpli királyunk sérelmezte a Cyberpunkok videóját, hogy Cyberpunkottan fals információkat adott meg, hogy az lett ugye, hogy mondjam, az lett következtetve a Cyberpunk videójába, hogy Ubisoft fizetett a
influencereknek azért, hogy promotálják a játékot, és szépeket, pozitívokat mondjanak a játékról. Pedig ez nem igaz, nem így volt, és Kartoffel király, ugye a Krumpling, helyesbített és pontosította ezeket a dolgokat, és szerette volna, ha ezek a vádak elesnek, nem vádolják őt azzal lefizetőt Ubisoft, de ezt meg kicsit hozzá fogok szólni ehhez. Ő azt mondta, hogy a repülésé fizetett a Ubisoft, a lakosztályé, ahol aludtak, fizetett a Ubisoft, és Disneylandé fizetett a Ubisoft. És ez sokba került, mert rengeteg embert vittek ki. Egy embernek ilyen 2500 euró volt ugye a cakkompak az egész. És ő azt mondta, hogy nem fizettek ezért a Ubisoft, vagyis nem fizettek a véleményé, hogy szépet mondjanak a játékról. De ugye, hogyha embereknek fizető, szép, kellemes élményeket okozó, akkor az emberek kellemesen fognak visszaemlékezni arra, aki okozta ezeket a szép élményeket. És ugye itt mindenki nagyon szépen köszönt a Ubisoftnak, és ugye képeket meg mindent posztoltak Twitterre, meg a videójuk alá is írtak többször, hogy megköszönjük Ubisoftnak, meg minden. És itten, amikor benned van az, hogy hát ez a kiadó fizetett nekem mindent, és tök jó élményeket hozott nekem, gyanapított, meg hasonló dolgok, akkor úgy vagyok vele, hogy mondok valami pozitívat a játékukról. Vagy pedig úgy van bennük a nyomás, hogy nagyon jó volt az esemény, tök jó volt, hogy itt részt vehettem, és ha netán lesz egy következő esemény, egy következő játékhó, és ha szeretném, ha meghívnának a következő buli turnéra is egy XY játékukhó, akkor ha most szépet mondok, meg nagyon dicsérem a dolgokat, meg pozitívakat, meg hasonlókat, akkor lehetséges, hogy meghívnak a következő eseményre, és megint lesz party, hey. Így nekem ez a véleményem erről. Jöjjünk Zeki kedvenc témájához, megint elrondították a női karakterünket. Igen srácok, megint megtették, ki hitte volna. Ez nem koreai, sem japán, sem ázsiai cég. Ez itten egy western cég, franciák, Ubisoft. Ubisoft ugye a wokeness mennyvára a videójátékok téren. Ők promotálják legjobban. Hát Bungie közel van hozzájuk, meg a Sony, meg Microsoft is, de Ubisoft vezeti egyig a célegyenest, és a DEI-t ők tökéletesítik. Róluk másolnak az iskolába a többiek, hogy kell DEI játékot fejleszteni, hiszen Ubisofttól származik az a nő, vált le ugye, aki megalapította a Sweet Baby Inc-et, a konzultációs stúdiót, ami minden kurva játékot elbasz, és a játékok neki mennek, jéghednek és elsüllyednek, ezáltal emberek elvesztik a munkájukat, bravo innen is neki, csodálatos, és azok a cégek, akik alkalmazzák ezt a csodálatos konzultációs stúdiót, ti is királyak vagytok, megérdemlitek amúgy a downfall-t. És ugye Ubisoft azon van, hogy minden nőiességet a női karakterekből kiírtsanak, és férfiakból minden férfiasságot kiírtjanak, hiszen megnézzük a csodálatos Rainbow Six Siege-et. Most pár klippet be fogok nektek ide vágni, kemény klippek lesznek, készüljetek fő, vödröt hozzatok, kemény lesz, figyelmeztetek titeket. Eztet Pride hónapban raktak ki. De attól függetlenül is van néha csöpögtetnek ilyeket, ezt Facebookra raktak ki, de azt sem már le vannak privátolva. Én gyorsan lementettem őket, mert bekészítettem azért a közeljövőre, ha netán trashölnöm kell Ubisoftot, akkor hadd szóljon. Legyen bizonyíték, legyen tananyag. Ezt most le fogom nektek játszani, úgyhogy mindenkinek sok sikert kívánok! Siege represents everybody, and not only are they put into the game, the research goes into those people before they're put into the game for the operators. Having non-binary people's opinions on SENS and having trans people's opinions on OSA and how to represent them, that's so good and so valuable, I think, to those people. The Siege community itself is fantastic and it's so diverse and they all support each other, and I love it so much, and I'm really grateful to the people who make these ops and to give us these opportunities of representation. So for that, I'm really grateful. Being a queer gamer or an LGBTQ plus gamer, I think it means, at first I didn't know what it meant, is a weird way of putting it, because when I got into the game and I got into this position,
you sort of come through quite isolated. You don't realize how prevalent the community is or how hidden away it can be, because gaming itself is quite isolated. And then I started getting quite involved with the community, getting involved with events, and sort of doing my journey quite publicly. And the importance of it was sort of weighed of like, oh wow, I'm not alone. And you sort of realize how deep those sort of queer roots run throughout a community like this. And since then it's like, right, I've got to be like there because we're all there. I am in a very lucky position in that when I was growing up, there was no one like me. And you didn't see representation. And I'll come to these events, and the people that I love the most in this community and the people that are the ones that will come up to me and say, oh my god, it's so nice to see someone like you. And then I get to share with them. I meet so many people like you, and there are so many people in this community that are loving and supportive. And they're all coming up, and there's such a rise, and to not feel alone or that you don't have any representation or you don't have anyone near you because... I'm probably one of the more open, queer Siege content creators. It's pretty hard not to know that I'm LGBT. I sort of flaunt it as part of, being proud, but also, I want there to be a safe place that people feel they can come into Siege. And then they see this, lesbian woman playing, and she's very out, she's very proud, and she doesn't let anyone sort of, get under her skin. So I want people to see that and normalize it. And I think normalization in the gaming community as a whole is really, really important. So for me, it's kind of, this is who I am anyway. I'm very open book, but also I know underneath all of that, I can feel that there's a representation needed, and I kind of need to fill that gap a little bit sometimes, yeah. Remélem jó volt, srácok, én figyelmeztettem mindenkit, és ez csak a Rainbow Six Siege volt. Nyugi, minden játékuk ilyen lesz, mert olyan embereket alkalmaznak a cégnél, akik agyhalottak, és ha nem használsz pronunciation-t, valamifélét a nevedbe, szerintem kiutalnak és kibasznak téged, elkezdenek bulingóni. Ha nőköt szereted, nagyon rossz lapok vannak, teljesen nagyon rossz lapéd vannak. Ha nő vagy és szereted a fehér férfiakot, nagyon rossz lapok vannak, hiszen, meg itt azért meg tovább megyek, hogy azért bántsak embereket. A Ubisoftnak, azaz a Ubisoft csodás játékának, amiről itt szó van, a Star Wars Outlaws-nak a community managere, a community managerét úgy hívják, hogy Shauna Jones. És Shauna Jonesunk ma nem rendelkezik Twitterre. Egy bizonyos ok miatt, nagyon sok ok miatt, de a legfőbb oka az, hogy fehér férfi gyűlölő. Rengeteg tweetje van, amit összegyűjtöttek nagyon szépen, ahol szidja a férfiakot. Jobbra-balra szidja a férfiakot, mint az autisták. Sziopata, egy nőszemély, és ez a Star Wars Outlaws-nak a community managere. Bravo! Bravo, bravo! Innen is nagyon jól működik a Ubisoft, és kedvencem ugye a klippeket, amiket lejátszottam nektek, abba volt az, hogy elfogadás, meg a többi bullshit. Amúgy, mi a faszom bajuk van a fehér férfiakkal? Mi a bajuk van velem? Na de, térjünk vissza a Star Wars Outlaws-nak a fős nőjéhöz, Kay Westhő. Kay Westhünknek van egy valós modellje, akiről mintáztak, ezt pedig úgy hívják, hogy Humbly González. Szerintem szarul mondtam ki a nevét, de ugye megnézzük a kettő közti különbséget, ide berakom egymás mellé, egyszer a videójáték része, és egyszer a valós személy, kurvára nincs közük egymáshoz. Én nem tudom, mi van az alakkal, az alfétisse, de mostanában minden női karaktert úgy próbálnak elrondítani, hogy olyan alakat adnak nekik, hogy a Gears of War-ba Markusék, meg a többiek elszégyenkeznének. Itten Kay Westhünknek olyan férfias álla van, hogy láttam összehasonlítást is, berakok nektek ide egy másik képet, ahol David Patrick Kellyvel hasonlítsák össze The Warriors filmből, és azt kell mondanom, hogy itt a hasonlóság el van találva. Úgy néz ki a főszereplőnő arca, mintha gyurmából formázták volna, de azt is elkurták volna. Mert megnézzük a Gonzálezünket, a valós személyünket, akiről mintázták, ha ő odajön hozzád, és meghíl egy kólára, te nem mondasz nemet. Odajön Kay West, és téged megkínál egy kólával, te elfutsz. Nincs olyan, ott maradsz. És ez geci idegesítő, hogy fognak szép nőköt, szép modellcsajokat, és aztán nem tudom mi történik ott. Nem tudom, bazd meg.
a kék rózsaszín hajú tétem síhalk nőszemély jön, és akkor elbassza az egészet, ahogy a orr piercing meg ott van az orralba. Katasztrófa, geci. Ma nem bírom. És ugye Ubisoftnak a részvényei zuhannak, szerintem a történelemben meg nem volt ilyen, hogy kiadó ekkorát zuhant volna, de Ubisoft megmutatta, hogy ők az elsők, akik megmutassák. És kíváncsi vagyok majd 30-án, azaz 27-én megjelenik a játék, mekkorát fognak még esni, mert pluszba szerintem nem fognak menni, amikor kijön a Star Wars játék. Azt bemerem kockáztatni. Na de, ennyi lett volna a videó, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, srácok, és találkozunk legközelebb, de ne felejtsetek el lájkolni és kommentelni, toljátok meg az algoritmust, és köszönöm szépen mindenkinek, és legközelebb találkozunk, jó szöveg mindenkinek, meg egy szép napot, sziasztok! Ride with me. I might come back to life. The look in your eyes, thought you seen Frankenstein. I'm sad in love, I'm cut up, but no